között a Mi Egymás Együttes. Az értelmi akadályozottsággal élő fiatalok speciális színhang megfeleltetésen alapuló kódtalencia segítségével sajátítják el a számukra átírt, általában közismert zenei darabokat vagy azok részleteit. A kis csapat már többször vett részt sikeresen a korábbi kistérségi amatőr művészeti fesztiválokon. Ezen kívül regionális megmérettetésen a speciális iskolák számára rendezett Clinic-Touron, országosan pedig az EGRI Nonverbális Fesztiválon rendszeresen részt vesz. A zenekar nyaranta a Magyar Speciális Művészeti Műhely Egyesület által az ország különböző nagyvárosaiban rendezett művészeti fesztiválok egyik szereplője. Mostani műsorunk a komoly zene néhány közismert dallamának feldolgozása. Elsőként Smetana Moldva, majd Vivaldi 4 évszak Tél című művének, valamint César Frank D-dur Sorti című művének részletei hangzanak el. A válogatás a Hallomások címet viseli. Thank you.